Amikor ezt a videót nézed, akkor már nem csak a fiam van itt, hanem a kedvese is, úgyhogy nekünk most már ilyen előrehozott, de igazi karácsonyunk van. Amiről most mesélni szeretnék, az a karácsony, amikor én elindultam ezen nézzük meg, hogy meg lehet-e élni az alkotásból, útra léptem. Ez úgy kezdődött, van róla a videó, nem mesélem el most az egészet, de az a lényeg, hogy kirúgta alólam az élet a széket, illetve én mondtam azt, hogy jó, akkor hagyjuk, és nézzük meg, hogy ezzel mi történik, teljesen nulláról indultam el, és ugye volt egy fél év, amikor én egy barátom lakásában lakhattam, és teljesen ennek a éltem. Az egy nagyon boldog időszak volt nekem, bár tényleg egyik napról a másikra éltem, és az összes fix bevételem 13.500 forint volt, ami a gyerek családi pótléka, de nagyon boldog időszak volt ez nekem, és akkor a gyerekem kollégista volt az Almádi két tannyelvű gimiben, és az a karácsony volt, amikor nekem semmi pénzem nem volt karácsonyozni. Illetve az azért túlzás, ahol én el tudtam adni akkor, gyöngyékszereket készítettem, meg üvegfestés, de még akkor nem nagyon voltak mandalák, hanem karácsonyi mécses tartók voltak, meg másféle mécses tartók voltak, fényképtartók voltak, és akkor még volt egy olyan elképzelésem, egyrészt a Meskán volt föntboltom, másrészt megpróbálkoztam boltokkal, tehát ilyen kézműves, meg ajándékbolt. Volt egy bolt Pesten, sőt, igazából bolt hálózat, 3 vagy 4 boltjuk volt Budapest szerte, és én oda vittem be ezeket a fényképtartókat, és az volt az én elképzelésem, hogy majd én oda fogok rendszeresen gyártani. Tehát volt azért nekem bevételem, nagyon izgalmas időszak volt olyan szempontból, hogy nem volt pénzem árukészletre, viszont ott voltam Pesten, tehát a beszerzési helyek azok elérhetők voltak, és ezt úgy képzeld el, hogy nem volt nekem készletem, mert nem volt pénzem készletre. Most elsősorban a gyöngyékszerekre gondolok, mert az üvegfestést annál nem lehetett ezt megcsinálni, amit most mindjárt mondok, hogy fent voltak a Meskán képek, de azok nem voltak meg, azok az ékszerek, azokat én már rég eladtam, hanem ha valaki megrendelte, ugye megérkezett a pénz, akkor mindig írtam, hogy jaj, ne haragudj, éppen úton vagyok, pár nappal később tudom csak küldeni. Most az 2 mondjuk, érted? Tehát nem sok idő volt ez, mert akkor már ugye megvolt a pénzem az alapanyagra, mert a Meskán előre fizetnek, és akkor elrohantam a gyöngyösboltba, ami, én Újpesten laktam akkor, és ez pedig a West Endnél volt, a Pannonia utcában, és nem volt pénzem metrójegyre meg ilyesmire, hanem inkább időm volt jobban, és akkor gyalog elsétáltam, és akkor megvettem az alapanyagot, és akkor hazamentem, és megcsináltam, és aztán utána postáztam. Tehát így nem volt nekem arra pénzem, hogy én most ilyen nagy karácsonyokat rendezzek. És az volt az a karácsony, egyébként, amit már említettem, hogy Gergő apukájával töltöttük, és ő megkérdezte, hogy mikor kezdődik a karácsony, és őt kértem meg, hogy hozzon a vidéki házának az udvarából tuja ágakat. És hozott ilyen hosszú, tehát ilyen gyereknyi, tehát mit tudom én, ilyen méteres hosszú tuja ágakat hozott, azt én beleállítottam egy vödörbe, csomagolópapírral körbetekertem a vödröt, hogy ne legyen csúnya, tehát ilyen karácsonyi csomagolópapírral, és mivel díszítettem? Nyilván nem vettem karácsonyi égősort, hanem pár ilyen csiptetős gyertyatartót, ami 100 000 évvel ezelőtt volt, tehát amikor még nem tudom, tehát a nagymamáink idejébe, de még most is lehet kapni.
Talán még most is, de akkor biztosan lehetett kapni, és akkor vettem pár, mit tudom, egy 10 darabot, meg bele ilyen kicsi gyertyákat, és azt csiptettem rá. És mik voltak a karácsonyi díszek? Papírból, színes papírból, és tudod, azt mondtam, hogy a mi karácsonyaink mindig színesek, díszesek, hogy úgy mondjam, gicsesek, de akkor majdnem, hogy sokkal egységesebb volt, mert akkor azt meg tudtam csinálni, hogy egyféle karácsonyi csomagolópapírt vettem. És a karácsonyi csomagolópapírból csináltam origami csillagocskákat, és azt kötöttem fel a fára. Vetem szalagokat, azokat a papír szalagokat, tudod, aminek kiúzod a közepét, és akkor így ilyen fényes papír szalag lesz belőle. Olyanokat tettem a fára, és a gyöngyékszereimet. Megmutatom mindjárt, teszek be ide képeket, olyan medálokat, amiket én készítettem, és ami volt, mert azért akkor addigra meg már összegyűlt azért pár ilyen készlet, mert karácsonyra azért csak készültek. És azokat kötöttem fel karácsonyfa dísznek. És ez évekig megmaradt ez a szokásom, hogy hát ugye úgy vagyunk, hogy amikor veszünk karácsonyfa díszeket, akkor azokat nem dobjuk ki, hanem azokat karácsony végeztével elrakjuk dobozba, és jövő karácsonykor újra elővesszük. És én ugyanezt csináltam, tehát én nem tettem el ezeket az ékszereket, nyilván, mert ezek forogtak, de maga a koncepció az megmaradt éveken keresztül, tulajdonképpen végig. Tehát amíg én gyöngyékszereket készítettem, ami 2014-ben még volt, 11, 14, 16, tehát olyan 6 éven keresztül, amíg én gyöngyékszereket készítettem, addig ez megmaradt. Hogy az ékszereimet, a medáljaimat, azokat felakasztottam a fára karácsonyfa dísznek. Szóval ez volt az a bizonyos karácsony, amikor úgymond szinte pénz nélkül kellett. Úgy mondom, hogy kellett, de hát igazából én választottam. Akkor azt a nulláról újrakezdést, azt én választottam, és tudtam, hogy így lesz. De szép karácsony volt az is. Holnap, a következő videóban az idei karácsonyról fogok beszélni még egy picit, bár volt már róla szó, mert a legőrültebb karácsonyi ötletemet tervezem megvalósítani az idén. Úgyhogy gyere velem holnap is. Örülök, hogy velem voltál. Találkozunk a következő videóban. Szia!